Volt egyszer egy feltaláló. Épp a parkban edzett, amikor az eső cseperegni kezdett. Mikor elunta a vizet és már nem bírta tovább, kikapta esőkabátját és eloldalgott odább. Büszke volt magára, mert felkészült előre. Csak ránézett az égre és számított esőre. Ha itt lapul ez a rengeteg ész, soha nem érhet meglepetés. Megállt egy percre, hogy igyon egy kortyot, és felfedezett egy rettentő dolgot. A táskámról megfeledkeztem. Mindenem elázott, amit betettem. Jegyzetek, találmányok, a jövő! Minden csúrom víz, csöpögő. A kobakját bizony hiába takargatja, hát közben átázik a hátán minden lapja. Minden napja ilyen, mindig becsúszik valami, de a feltalálónak mindenre vannak válaszai. Hogy menjen ennek a galibának elébe? Felveszem a kabátot a táska tetejébe. Igen ám, de így elől nem ér össze. Akkor sem, ha a táskát veszi ölbe. Megvan. A kabátot botra akasztva védőpajsként emelhetem a magasba. Igen ám, de két kézzel kellett tartani, és szélben nehéz volt egyensúlyozni. Meg is volt az ötlet a találmányára. Egy esővédőeszköz, ami megáll magába. Olyan lesz, mint egy napernyő, csak hordozható. Könnyen parányira összecsukható, mindig mindenhová magunkkal vihető. Eső ellenvéd, legyen a név, esernyő. Egy darabka vásznat drótokra hajtott, kivédte az esőt és gyönyörűen tartott. Büszkén sétált a csodaeszközzel, mikor megpillantott valakit egész közel. Meglátta azt, ami eddig nem tűnt föl neki, hogy esernyővel járkál erre mindenki. Bizony, hiába találta fel újra, esernyőt mindenki visz magával az útra. Jaj, ne! Ezt is feltalálták már! Szomorúan kiáltott. Az eltaláló feltaláló bizony megint ráfázott.